Most újabb utcai zenészek Tapolcson 2016. július 30-án, és mennyi? Hát ennyi idő van. Óriásit forgatnak, rengeteg ember van, fantasztikus a hangulat, és itt hogy ez a hangulat a zenészekkel is átadott, mert nagyon nagy jó kedvük van. Tapolcs egyébként festői kis falu, és nem csodálkozom, hogy a művészetek legyenek már nagyon régóta központi helye.